Üdvözlök mindenkit! Ez itt a Digit Podcast. Személyi László vagyok, a Future-nál vezető partnere, és társam a krimiben Szekér Zoltán, az Odeon Byte és a Sailing Hangar alapító ügyvezetője. Sziasztok, jó napot kívánok! A Digit Podcast célja, hogy akit nem elégítenek ki a felszínes cikkek és a hangzatos jelszavak, az közelebb kerülhessen a digitalizáció és az informatika mai meghatározó trendjeihez. Mi itt a mélyére fogunk ásni a dolgoknak. Nem tudom, ki mióta követi az úgynevezett mesterséges intelligencia vagy AI témát, én legalább 6 éve. De az idei évi hype, ez a felfogozott érdeklődés, ami körül zajlik, az szerintem minden eddigin túltesz. Egész konferenciákat hoznak létre újonnan ennek a témának, még ebben a kis országban is, mint amilyen Magyarország, nem is egyet egyébként az idei évben. És a meglévő platformok is rágják minden oldalról. Épp ezért őszintén megmondom, hogy hát óckodtam tőle, hogy bevállaljuk-e, hogy a mi csapunkból is a mesterséges intelligencia fog folyni. De aztán, amikor kiderült, hogy kit tudunk meghívni arra a célra, hogy erről együtt beszélgessünk, akkor egyből megnyugodtam, mert hogy a mai vendégünkkel alig ha fogunk közhelyekbe vagy technikai részletekbe fulladni. Üdvözlöm a stúdióban Pereces Jánost, vagy ahogy a legtöbb kollégája ismeri, Janit, a Magyar Bankholding innovációs ügyvezető igazgatóját. Köszönöm szépen, és én is üdvözlök mindenkit, aki itt van velem szembe, vagy a vonal túloldalán. Köszi, hogy eljöttél. Jani, te az egyik legrégebb óta digitális üzletággal, fintekkel, innovációs képességfejlesztéssel foglalkozó vezető vagy idehaza, a bankszektoron belül legalábbis mindenképp. Ezért egy ilyen nehéz, de fontos kérdéssel kezdeném egyből, hogy változott a felfogásod az innovációról és a digitális transformációról az idők folyamán, ahogy elkezdtél vele foglalkozni, ahogy már benne voltál, és most, hogy már tulajdonképpen a többedik hullámát viszed? Fú, de jó kérdés. Alapvetően én 16 óta foglalkozom banki innovációval, tehát most már idestova 7 éve, és 7 éve vagyok most az MBH Bank, korábban MKB Bank csapatában is. Valahogy úgy gondolkodok erről a kérdésről, mint a politikáról szokták mondani, Churchill mondta, hogy aki fiatalon ugye nem liberális, és 30 év, 40 év fölött nem konzervatív, az valamit nem jól csinál. És így gondolok az innovációról is, hogy kezdetben azt látom, aki elkezd a témával foglalkozni, az úgy abból indul ki, hogy miért nem lehet mindent egyszerre, miért nem lehet nagyon gyorsan megoldani, és egyébként alapvetően mindenki más hülye, aki egyébként nem innovációval foglalkozik, és nem változás van állandóan. És nagyon hamar az ember szerintem rájön arra, hogy nem lehet ilyen végletekbe és lehetőségre gondolkodni, és mindennek a közepén egyébként emberek, csapatok és kultúrák vannak. Tehát az biztos, hogy egy nagy változás az én megközelítésemben is, hogy alapvetően az emberközponti innovációból érdemes kiindulni nagyvállalatként. Tehát megvan az a kultúrám, megvan az emberi képessége, megvannak azok vezetőim, hogy képesek változást elérni, ez egyik. A másik az technikaibb, de a saját életemben is próbálom alkalmazni, és egyébként a vállalaton belül, és ez a fókusz megtalálása. Tehát nem tudom, tudjátok-e, de például a Peter Thielnek, amikor ő vitte a PayPal-t, akkor volt egy ilyen szabály, hogy egy ember egy dologgal foglalkozhat. Ami nyilván a napi operációban nem azt jelentette, hogy egy ember egy csak kávét főzött, vagy csak egyébként lekódolt egy sort, de hogy alapvetően egy típusú üggyel foglalkozzon. És azt látom, hogy akkor tud az ember jól változást elérni, ha tudja azt egyébként az értéke alapján fókuszálni valamilyen olyan ügyre, hogy valójában meghatározza az ő vállalatának az üzleti sikerét, vagy bármilyen más eszközben mért sikerét. Tehát én sokkal fókuszáltabb lettem, mi a csapatunk is sokkal fókuszáltabb lett, valamint sokkal emberközpontúbb, és sokkal több időt töltünk azzal, hogy kit tudunk bevonni a változásba, hogy tudjuk őt incentivizálni, és hogy tudunk belőle a csapatot építeni, külső és belső csapatok egyaránt, tehát lehet ebbe fintech cég, lehet banki kolléga is, lehet akár szabályozó is. Tehát ezt a 2 dolgot emelném ki. Köszi. Zoli, neked van egyébként ilyen változás a saját gondolkodásodban? Abszolút. Kicsit távolabbról kezdem, ha megengeditek. Mert, még ennél is? Igen, mert hogy az MKB-ban volt még korábban egy olyan cég, egy bank, amit ti beolvasztattatok még nagyon korán, ilyen 2000-es évek idején, egy Konzumbank névre hallgató kisebb bankocska, amiről azt kell tudni, hogy én ott dolgoztam, és nálunk volt az első olyan innovációs fejlesztés, ami VAP alapú banki működés Magyarországon. Tehát én itt kapcsolódok ebbe a gondolkodásba. Képzeld el, a Konzumbanknak ugye a székház a Nyugati téren volt, így ugye? Van.
akkor ott volt az első fintech lebiroda a régi Konzum székháznak az első emeletén. És lehet, hogy dolgoztál abban a szobában te is. Abban Ezt nem, még én sem mert hogy tudtam. még előtte volt a Tüköri utcában egy komplett Igen. épület, és a Tüköri utcából ment át maga a központ oda, ahova te mentél, és én nagyjából 2000-től 2002, valahogy így, de pont a váltás magasságáig voltam ott, és hogy igen, nekem már ott ez a csapat szemlélet, amit most te elmondtál, én ezt szeretném kiemelni, és nagyon sok vezetővel néha meg kell vívnom idézőjelben a vívást, hogy szerintük nem fontos a csapat. Én meg most visszakérdezek, hogy említetted, én meg most egy picit hadd kérdezzem meg, hogy melyik volt előbb a csapatszemlélet, vagy pedig maga az, hogy a változás menedzsmenthez tartozó csapat? Hát szerintem itt kombinálódik, és tényleg próbálok konkrét is lenni, mert nagyon magas szinten vagyunk, de a csapat meg a vezetői képességek. Tehát, hogy én azt látom, hogy mind a kettőkre az innováció, az általában jó működés, ez is, de az innováció különösen. Nyilván van egy csapat, akinek van a képességé, van nyitottsága, de kell általában egy olyan vezető, vagy egy vezéregyéniség, nem muszáj neki hierarchiába gondolkodni, aki a többieket húzza, és egyébként bevonja őket egy ilyen változásba. Tehát én leegyszerűsítve minden nagyobb ügy meg változás mögött sajnos, mert ezzel van komoly vitáim bizonyos, nem kollégákkal, hanem barátokkal is, hogy kell centralizáltani, vezető vagy nem kell. Szerintem általában egy ügy elindításánál kell, amikor az ügy működik és akkor sokszor tudod ezt decentralizálni, de kellnek azok a vezéregyéniségek is. Nálunk is volt olyan vezérigazgató, volt a vezető, aki beleállt abba, hogy már pedig itt változást kell érnünk, és az nem elég, ami ma van, mert a piac, az ügyfelek, vagy bármi kikényszeríti belőlünk. Nem tudom, a kérdésedre választottam, de a kettő az együtt kell járjon. Köszönöm szépen, mert ez a válasz. Én azt gondolom, hogy abban a szemléletben, ahol megjelenik valamiféle új innovációs tevékenység, egy hozzá tartozó kötelező változás, mert ez ugye változás kezeléssel jár, önmagában a változás kezeléshez szükséges gondolkodást, azt a csapaton is és a vezetőn is érdemes végigvinni. És nem tudom, Laci, most akkor visszaadom neked a kérdés feltétel gondolatát, hogy ebben az, amit te kérdeztél tőlem, és én visszakérdeztem Jánostól, megvolt-e a válasz? Mindenképpen válaszolt. Nem biztos, hogy arra a kérdésre kell válaszolni mindig, amit az ember föltesz. Én legalábbis így szoktam műsort vezetni. Nekem eszembe jutott az az idő, amikor én voltam belső innovációért felelős menedzser, a KNTH banknak vittem a belső innovációs központját, és hát ott bizony rengeteg témát vittünk be, és nagyon érdekes volt látni, hogy ezek az innovatívabbnál innovatívabb új technológiák, témák, megoldások, ezek milyen utat járnak be a szervezetben. Volt, hogy baromi rövid utat járnak be, és igazából elhal azzal, hogy bemutattuk néhányszor, és volt, hogy éveken keresztül szépen fölépült rá gyakorlatilag egy komplett csapat meg terület. A vezetőnek a szerepét egyébként tényleg a beleállás is látványos eredményre visz, de igazából az, hogy ő beleáll egy dologba, az valahol elindul, és sose felejtem el, ha már a mai témánk ugye a mesterséges intelligencia, hogy amikor én először kimondtam ezt egy boardtagnak az épületben, hogy akkor a mesterséges intelligenciával kéne foglalkozni, akkor egy konkrét példát mondtam, ez egyébként szerintem pont 17 körül lehetett, hogy hát egy japán banknál épp most váltottak ki 16 adminisztratív munkahelyet egy ilyen robotizált folyamattal, ami a mai szemmel egyébként nem is volt mesterséges intelligencia folyamat, ma már ezt külön szóval ilyen RPA-nek hívják angolul, robotikus folyamat automatizálás ilyen műszóval magyarul. Na minden esetre mondta az adott boardtag, hogy hát hagyjam őt békén ezzel, neki kisebb gondja is nagyon bannál, mint hogy ilyen dolgokkal foglalkozzon, neki még évekig nem lesz dolga, ezt így mondta, évekig nem lesz dolga mesterséges intelligenciával, úgyhogy elég lelombozva távoztam a 6. emeletről. Nyilván aztán másnap újult erővel folytattam, de nyilván az egy dolog, hogy én mondjuk fontosnak tartottam. Mit ad Isten, pár hónappal később kijött a csoportszintű, bankcsoportszintű stratégia, 4 pillére volt, abból egy a mesterséges intelligencia volt, mint pillér, na onnantól kezdve kellett ezzel foglalkozni mindenhol. Körülbelül még néhány 3 vagy 4 hónappal később elindult az első próbálkozások magyar KNTH-ban is a robotikus folyamat automatizációval, és még mondjuk egy fél évvel később már 5-6 folyamat élesben működött így, és volt egy kis csapat, aki ezzel foglalkozott, és így tovább. Ezt csak azért mondom, hogy ezek a történetek mutatják, hogy minden innováció az egyfelől egy ablak, vagy egy ajtó, csak azon valakinek be kell menni, körül kell nézni, és utána berántani azt, akinek még oda kell jutni.
Úgyhogy ezzel abszolút egyet tudok érteni. Talán még, ha ezzel gondolatot megengedsz, hogy amit választó közben gondolkodtam, még 2 olyan talán tanulás van, amit azt gondolom, hogy 16-ban megkérdeztek, akkor is tudtam volna, mert az ember olvas, meg képzi magát, de nem éreztem volna. És ez azért is az érzéseim sokszor a saját bőrödön, és megtapasztalod. Az egyik az a kis lépéseknek tényleg az összeadandó, sokszor exponenciális összeadandó ereje. Tehát, hogy úgy, mint egy edzésben, egy egészséges táplálkozásból, hogy nem látod a változást ilyen napról napra, de ha csinálod, akkor eljön az a változás, és akkor a végén visszigazolnak negatív, pozitív irányba egyébként a kollégák, vagy a feleséged, vagy bárki. De ugyanaz innovációban is, hogy mekkora jelentőség vannak, ha nem hagysz ügyeket elhalni. Lehet, hogy vállalat prioritása az éppen nem az a téma, lehet, hogy nem tudtál még buy-in szerezni, de ha tudod életbe tartani, és lépésre teszel érte, akkor alapvetően ez meg tud indulni fölfele. Lehet, a ti példátokban is ez illik, amit elmondtál. A másik meg a Bill Gatesnek, vagy nem neki, de hozzá társítják, ez a exponenciális növekedéssel kapcsolatos mondása, hogy az emberek általában felülbeeslik a változást. Egy éven belül is alábeeslik 10 éven belül, és tisztán emlékszem, 17-ben volt az első ilyen fintech leves, ami az inkubátor cégünk demo, és akkor ez volt az én nagy mondásom nekem, és ez milyen jó hangzik, Bill Gates mondta, és az agyba az ember felfogja. De most azért, amikor látod tényleg, mi történt a mesterséges intelligencia, mi történhet, látom azt a saját vállalatunkon is, hogy mit gondoltunk, mire vagyunk képesek egy év alatt, bele se gondoltunk, hogy 10 év alatt, és hogy tényleg mindig ez a vége. Mert hogy ha csinálod, és kitartóan csinálod, akkor egyébként sokkal jobb változást tudsz elérni egyébként a kitartáson, az exponenciálisan keresztül, de egy éven belül mindig tényleg felülbesled. És rohadt nagy csalódás, amikor egyébként szembesülsz vele, hogy nem tud megcsinálni egy év alatt egyébként, mert nem fogja leváltani a munkámat a mesterséges intelligencia, de most nem kísérletezek vele, nincs témaként tartva, és nem építem, akkor 10 év múlva nem leszünk játékosok ebbe a témába, és ki tudja, hogy ez milyen hatással jár, majd beszélünk róla, de hogy Szóval Bill Gatesnek igazolt, ezt akarom mondani, nem véletlenül tartják őt azért olyan magas polcon a világban. Nekem van pont ide vonatkozó kérdésem, hogy nagyon sok vállalatvezető azért fél belevágni önmagában az újításban, mert hogy jó van az úgy, ez nem egy pozitív hozzáállás. De aki belevágna, ő mindig azt gondolja, hogy neki az egész céget azonnal meg kell változtatnia. Abban, hogy tudnánk egy nézőpontot formálni, mert azt gondolom, hogy itt akik mi itt ülünk, mindenkinek van arról a tapasztalata, akár AI-jal kapcsolatban is, hogy hogyan csináltunk, te inkubációnak hívod, és az első fintech labnak hívod, én pedig én homokozónak nevezem, olyan homokozót a cégen belül, ahol ki lehet próbálni újításokat, és az abból fakadó hasznot kvázi visszavezetem a cégbe, ezzel érvel az első lépést. Kezdem én a saját példámmal, ha megengeditek. Ugye nálam a marketing üzletágnál, amikor bejött az AI, csak hogy kicsit hozzuk vissza az AI-os történetet, kötöttem egy fogadást arra vonatkozóan, hogy hány darab új embert kéne fölvennünk akkor, ha nem használunk AI-t, és versus hány darabot nem kell fölvennünk, hogyha meg használunk AI-t, és hogyan tudunk bővülni exponenciális gondolkodás mellett. És az első időszak az konkrétan megmutatta, hogy eddig, ameddig egy ember mondjuk 5 céget tudott ellátni, ugyanaz az egy ember az 10-15 céget is el tudott látni az AI segítségével. Tehát olyan hatékonyság, olyan brutális hatékonyság növeléshez kaptunk jogosultságot, amitől mindenki egy picit meg is ijedt. Mit gondoltok erről? Hogy láttátok, tehát nyilván egy bank életében nem lehet ilyen markáns lépéseket megtenni. Nem is biztos, hogy első alkalommal ennyire látványos az a fejlődés, de ugyanakkor meg mégis azt gondolom, hogy lehet, hogy van visszajelzésed arra vonatkozóan, hogy milyen markáns lehetne, vagy hogy lehet megcsinálni a szervezetre vonatkozóan. Ez rögtön hozzátenném azt, hogy már beszélgetünk egy ideje, de nem beszéltünk arról, hogy most mit is tartunk mi mesterséges intelligenciának, és minek keressük ezt az inkubálását vagy alkalmazását, úgyhogy ezt a kettőt most összekötném. Tehát definiáljuk. Határozzuk meg, igen, és nem felejtve az kérdését, a meghatározásra adjunk utána választ. A legjobb definíció az Rab Árpádtól származik, az egyik podcast mondta, hogy az AI az olyan, mint a pornó, hogy nagyon nehéz definiálni, de hogyha így látod, akkor el tudod dönteni, most az vagy nem az. De ha ennél kicsit komolyabbak vagyunk, és mint tényleg a generatív mesterséges intelligencia beszélgessünk szerintem egy kicsit, akkor az, hogy itt az elmúlt években kifejlődött egy olyan képesség, ezt ugye általában egy nagynyelvi modellek formájában, amely képes a te inputjaid alapján, emberi inputok alapján, vagy a gép adatban gép inputok alapján létrehozni új tartalmat, új értéket. Ez lehet kép, lehet szöveg,
lehet zene, lehet bármi, és ugye ez a motor maga, ez ma a generatív mesterséges intelligencia mögött, és ezt használhatjuk, mint hogy használunk mondjuk egy motort is, mondjuk egy kocsiba is, meg egy mosógépbe, ezt használhatjuk különböző problémákra. Ezt használjuk mondjuk Orbán Viktor Kiskrúfót énekel a TikTokon. Ezt használjuk mondjuk a marketing ügynökségbe szöveggenerálásra. Ezt használjuk például arra, hogy megválaszoljon kérdéseket emberek helyett mondjuk egy bizonyos témával kapcsolatban. Tehát én is, ugye ennek mi a leképződése, amit az emberek általában látnak, a ChatGPT, ugye ez tavaly év végén jött ki november 30-án, az OpenAI nevű cég indított el, az egy chatbot tulajdonképpen, egy olyan chatbot, ami mögött egy nagyon okos ilyen nagy nyelvi modell van, ami a generatív mesterséges intelligencia segítségével jelen pillanatban szöveges inputokra szöveget ad vissza, de már most egyébként kijött az a verzió, amikor nem szöveges inputokra, akár nem szöveges választ ad. Mit tudunk elképzelni? Betöltök a Laciról egy képet, és mondd meg, hogy akkor a Laci most kócos-e vagy nem, és meg fogom mondani, hogy nem kócos, de a kócos lenne, akkor egyébként ő itt még egy kicsit fésülni a haját. De lehetne kócos is, igen. Lehetne kócos. Ez a kreativitás már benne van kócos lenni, abszolút. hogy használom ezt a funkciót, de hogy ezt hívják multimodális modellnek, amikor az van nem csak szövegekre, hanem tulajdonképpen képre, hangra, zenére, stb. Bármilyen típusú ilyen outputot. És ebben azt mondják, hogy ez a következő evolúciós lépés, hogy ezek a modellek annyira okossá válnak egyébként, hogy tulajdonképpen egy ilyen szuperintelligencia jöhet létre, és a szuperintelligenciaként önmagát építi be folyamatokba, meg te beépített folyamatokba, akkor elég jelentősen át tudja venni az emberek szerepét a társadalomba. Ma mi nem vagyunk itt, ma ott vagyunk, hogy van egy jó motorunk, amit tudunk használni problémákra, és azt mondják az okosok, hogy 30-50% produktivitás is lehet akár nyerni, ha ezt jól használjuk. Országok, társadalmak, vállalatok szintjén, ami nyilván azonnal megjelenik mondjuk profitabilitásba és egyéb hatékonysági dolgokba, meg megjelenik abba is, hogy hány ember kell az azonos feladatra, vagy hogyan végzünk bizonyos feladatokat, akár egy bankba, akár nem egy bankba. Nem tudom, hogy a definícióval meg vagyunk-e. Szerintem nagyon jó, én erre tudok kapcsolódni. Egyfelől onnan, hogy vannak olyan munkakörök, amiben lehet, hogy nem 30-50, hanem 300-500%-os produktivitás növel, míg más munkakörökben lehet, hogy 5%-ot maximum, mert ott nem annyira generatív feladatok vannak. Nekem a Kevin Kelly magyarázata jut eszembe mindig, aki egyébként itt Budapesten volt az egyik Brain Baron, ahol én hallottam tőle ezt a sztorit, hogy ő a repüléssel húzott egy párhuzamot, és azt mondta, hogy egészen addig, amíg az emberek úgy akartak repülni, mint a madarak, a természetes repülési módot próbálták leutánozni, addig legjobb esetben összetörték magukat, rosszabb esetben új ember kellett, aki próbálkozik, de abban a pillanatban, hogy elengedték ezt a természetes repülési hívjuk technológiának, természetes repülési módot, és elkezdtek mesterséges módot találni, tehát például egy merev szárnyat, de egy meghajtó, tolóhúzó erőt vele kombinálva, akkor hirtelen felszállt a Wright fivéreknek a repülője. És ugyanezt látja ő, vagy hát látta ő 16-ban már a mesterséges intelligenciánál, amikor még nem, hogy generatív AI-ról nem beszéltünk, de hogy az Emmiről alig beszéltek néhányan, hogy az nem ugyanolyan működési mód, mint az emberi agy, nem ugyanúgy képes dolgozni, mint ahogy az ember képes dolgozni, de a végeredménye az ugyanúgy intelligens, csak máshogy jön létre. Tehát mi emberek ugye azért tartjuk a mesterséges intelligenciát intelligenciának, azért húztuk rá ezt a fogalmat, mert hogy látszólag azt csinálja, amit mi. Igen, nem? Tehát, hogy az beszél, meg rajzol, meg alkot, visszatérő meg kérdés, elemez. hogy egyébként értsük, hogy az emberi intelligencia az mi vagy nem. Az én személyes olvasmányaim, és ez nem mentem olyan mélyre, egyébként azért nem értjük ezt teljesen tudományosan. Tehát azt mondani, hogy szerintem nagyon nehéz azt mondani, hogy az ember nem így működik, mint a generatív AI, mert szerintem az emberről sincs olyan képünk, az agy működésről, meg neurális hálókról, tehát hogy abszolút értetek vele, csak az is nagyon érdekes, nem, hogy van egy prekoncepciónk, hogy akkor az emberi agyat leképezzük, de valójában az emberi agyat nem tudjuk leképezni, mi se értjük annyira. Igen. Szóval én nagyon transformatív, és nagyon jó példa szerintem ez az a... Marhára jó a párhuzam ebből a szempontból is, mert akkoriban, amikor megpróbáltuk a madarak repülését utánozni,
mi sem értettük a madarak repülését, mert hogy olyan gyorsan zajlott, hogy csak úgy kb. Láttuk, hogy valamit mozgatnak ott, ami ilyen kiterjedt. Ezért volt az én kérdésem is még korábban, még mielőtt kitértünk arra, hogy milyen nyelvi modellek vannak, hogy voltak éppen ezeket a homokozókat, vagy innovációkat, hogy lehet úgy megvalósítani, hogy hát rájfivérek előtt is próbálkoztak, többen és lezuhantak, de hogy ők nem tudták átadni ezt a tapasztalatot, hogy ne így tedd. És hogy egy bankban én azt gondolom, hogy nem tudsz azonnal bevezetni valamit, ami mesterséges és kognitív és intelligens, és mindenkit érint egy temleges módon, mert hogy azért vannak etikai kérdések, meg vannak ilyen humán security kérdések. Meg szabályozói kérdések, és itt nagyon fontos a homokozó szó, amit használtál, mert Magyarországon egyébként van bankszektorban létező és használható homokozó, ahol nem kell betartanod azokat a jogszabályokat, mint a valódi ügyfelekkel. Úgyhogy itt igazából lehet, hogy tényleg vissza tudom adni a szót, hogy ti, mint MBH bank, hogy tudtok kísérletezni a mesterséges intelligenciával? Vagy akár a generatív részével. A definíciók, te is meséltél 16-ban, 17-ben mik történtek, és nekem nagyon, én magamban dilemmázom, én nem foglalkozok régóta a témával, a klasszikus orosz tanár, akkor most látta, akkor jön az angol, meg a rendszerváltás, akkor gyorsan, akkor angol tanulunk. Egyébként jól tették, mert valójában tényleg az angol nyelv felfutása volt a sikert, hogy jól óra öltek, szerintem mi is jól ülünk, aki AI-jal foglalkozik, és azt akarom mondani, hogy volt egy nagyon-nagyon ilyen tanulságos pillanat, pár hete hallgattam a Larry Ellisonnak az előadását, ugye az Oracle-nek az alapítója, és 79 éves talán, a mai napig ő a Chief Technology Officer-e. 79 éves az ember, hát mondjuk olyan dinamikus, mint mi hárman összeadva, tehát valamit szed, szerintem. De a lényeg az, hogy ő az Oracle éves konferencián adott a stratégiáról előadást, egy órás, meg lehet nézni az interneten, és ő maga úgy kezdte az előadását, hogy ő tavaly novemberben meglepődött. Tehát, hogy Oracle legjobb barátja volt a Steve Jobs, nagyobb barátja az Elon Musk, a legközepében pontosan tudja, mi történik, de ő is olyan átütésnek érezte azt a pillanatot, amikor a ChatGPT kijött, hogy most van egy olyan képesség, hogy már tényleg generatív mesterséges intelligencia szintjén tudunk kezelni, ez már valójában generális, valójában jól generális intelligens, és ő neki a válasz az volt, hiszem kicsit radikális, akkor innentől kezdve átlakítjuk a vállalatunkat, innentől kezdve minden új terméket már nem emberek írnak kódba, hanem a mesterséges intelligencia. Az egész adatbázis technológiánkat, amire épült a cég az elmúlt 30 évben átállítjuk arra, hogy nagyon jól futtassa a mesterséges intelligenciát. Csak azt akarom mondani, hogy aki nem foglalkozik vele 6 éve, ő se érezze magát még kihagyva, mert Larry Ellison is tavaly novemberben saját bevallása szerint lepődött meg, és kezdte átállítani, szerintem túl radikálisan, az Oracle nevű világvezető vállalatát. Szóval nekem az nagyon meglepő volt, és mondjuk Csávó 79 éves, tehát lehet tőle tanulni szerintem. Na és akkor a kérdésedre a válasz a hogyan. Szerintem a hogyanban van egy pár fontos ilyen pillér, ami a gondolkodást meghatározza. Az egyik, amiről szerintem most beszéltünk, csak így mondjuk is ki, hogy már ma tartott ez a technológia, hogy vállalati, kis, nagyvállalati környezetben is lehet használni probléma megoldásra. Tehát kísérletezéssel lehet, majd elmesélem mindjárt, de hogy ez ma már van annyira érett, hogy tud problémákat megoldani, valódi problémákat. Nem csak azt, hogy generálok egy e-mailt poénból, meg egy Facebook posztot, hanem be tudom illeszteni akár más problémák megoldására is, mindjárt beszélek erről. A másik, hogy érdemes úgy gondolkodni a generatív mesterséges intelligenciáról, hogy van egy kollégánk, ami virtuálisan létezik, és ez a kolléga ez nem alszik, alapvetően valamilyen szinten tanítható. Hol tudnék használni ilyen kollégát a működésembe? Valószínűleg nem ott használnék egy ilyen kollégát egyébként a működésemben, amely a legkritikusabb, a legérzékenyebb adatok, ami az életem múlik rajta, de azért vannak a repetitív kérdések, általános kérdések egy banki működésben, meg bármilyen működésben, ahol be lehet vetni. A harmadik pedig szerintem nagyon fontos, hogy nem elkerülhető vállalatként a foglalkozás kérdéssel, mert a kollégáktól ez jön. Én személyesen még nem éltem ilyen technológiát, az internetboomban én még nem voltam tudatképes ilyen szempontból, azt csak olvasmányból ismerem, de sokat beszéltünk itt blockchainról az elmúlt időszakban, RPA-ról, mindenről, nem láttam még ilyen technológiát, ami ilyen szinten alulról jön a vállalatba, hogy én használom a saját életemben, mikor fogom használni az MBH banki életemben is végre, mert szeretnék hatékonyabbá válni. Nem törik ránk még az ajtó, de hogy tömegével jönnek az e-mailek és megkeresések, és nyilván egy banki környezetben ez biztonságosan nekünk kell megteremteni. Van az a sztori, a Samsungos történet, hogy valamelyik kóder betöltötte a
forráskódot a ChatGPT-be. A ChatGPT úgy működik, hogy van egy nagy központi modell, és minden válaszra igazából ezt tanítjuk. Ami szerintem tök oké így általános emberként, mert hogy hozzájárulunk ez a nagy intelligencia létrejöttéhez, de bankként nem oké, mondjuk az ügyféladatokat betöltjük, vagy olyan kódsorokat, és ez visszatanít. Tehát mit csinált az összes bank? Letiltotta a ChatGPT-t, hogy ez biztonságosan, hogy ne történjen ez meg, ez egy radikális döntés, de nem tehetjük meg, hogy nem adunk alternatívát. Utolsó az a kísérletezés, és bocsánat, hogy hosszúra húzom, csak fontos, mert a válasz tök egyszerű, hogy egyetértünk ezekbe az alapfeltételekben, hogy minden ilyen technológiával, de egyébként majdnem minden nagy kérdése és pénzügyi tudatosság, vállalkozó ismeretek, olvasni róla, videókat nézni, meghallgatni egy dolog, saját bőrödön kipróbálni kicsibe és abból tanulni, az más dolog. De ez az 1:100-hoz típusú értékteremtés meg hatékonyság. Hát ugye, aki már bukott el pénztőzsdén, azt tudja, hogy utána akkor hogyan viszonyul hozzá, meg akár a vállalkozásához is. De a lényeg, hogy szerintem, aki abban sikeres akar lenni, az el kell kezdjen kísérletezni a technológiával, és kicsibe kell olyan problémákkal kísérletezni, ahol nem baj, ha hibázik. Mert az ember is hibázik, mi is hibázunk, de az a különbségét, hogy ha ezt beépíted a működésedbe, akkor nyilván ezer dolgot tud egy pillanatban elvégezni, még mondjuk 1-2 hibát védtünk itt óránként. Tehát mi így közelítjük meg, és akkor mit csinálunk? Mi 2 dolgot csinálunk. Az egyik az, hogy edukáljuk a kollégákat. Tehát elkezdtünk tulajdonképpen egy ilyen bootcamp sorozatnak hívjuk, ahol 20 kollégánként megtanítjuk nekik az alapvető generatív mesterséges intelligencia eszközök használatát, a Binget, a ChatGPT-t, a Google Bardot, stb. És utána pedig megkérjük őket, hogy gondolkodjanak MBH-s problémák az ő kis életükbe, hogy mire lehetne ezt használni, majd pedig jöjjenek vissza, és utána még adunk nekik tanulni valót otthonra is, hogy olvassanak. A másik pedig, és ez a gyakorlati, hogy létrehoztunk egy olyan saját belső sandboxot, ahol biztonságos körülmények között, de skálázhatóan mi ezekkel a modellekkel most dolgozunk, hogy hogyan tudunk banki problémákat megoldani. Az egyik ilyen, amit megosztok, az az, hogy hogyan tudunk például a saját szabályzatainkban nyelvi modell segítségével válaszokat generálni, ami válaszok alapján mondjuk jobban működik a fiókban a kolléga, vagy jobban szolgál ki ügyfelet. Nagyon kevés ember van, aki fejből tudja az összes szabályzatot egy bankba, és megkérdezni mondjuk egy chatbotot, hogy figyelj, hogy van ez a jelzálognak, akkor most a lejár, akkor most hogy van vissza? Megkérdezem, a nyelvi modell megkeresi egyébként a mi szabályzatainkba, és generál egy jobb szöveget, mint én tudnék egyébként magyar nyelven, pedig én elvég tanultam magyar nyelvet, az OpenAI meg ugye Szilícium völgyből csinálja. Úgyhogy mi így közelítjük meg. A víziónk az, hogy ez az edukáció és ez a platform, ez egy ilyen folyamatos együttélésbe fog élni, tehát jönnek a use case-ek a kollégáktól, meg tudunk oldani kicsi problémákat, először 10-20-30 embert érintő problémákat, és ahogy skálázzuk, én remélem, hogy évek alatt, vagy akár hónapok alatt, de inkább évek a technológia miatt, eljuttunk oda, hogy mondjuk ez ügyfeleknek is elérhető problémákra ad választ. És akkor sokan, vagy nem tudom, ti megkezdtek-e, de hogy ugye vannak azért olyan piacon lévő szereplő bankok, akik egyébként rendelkeznek elvileg mesterséges intelligencia felvértezett chatbotokkal, és tényleg nem őket hiszem, óriási munka, óriási eredmény, de használjon valaki ChatGPT-t, meg használja azokat a chatbotokat, tehát hogy szerintem akkor fog ez igazából átütni, amikor tényleg olyan élmény szintre jut, és olyan válaszokat ad, mint egy ChatGPT ma. Mi ezen dolgozunk, ezt a képességet megteremtsük, és ez szerintem nem napokra, hanem évekre van, addig pedig házon belül használjuk ezt probléma megoldásra. Ez nagyon fontos, amit mondtál, hogy egy szűk keresztmetszetben tanuljátok ti is. Abszolút. Tehát, hogy ez nem csak a nyelvi modellt tanítjátok vissza, hanem saját magatokat is tréningezitek arra, hogy lehet ezt használni. Így van. Ami idejött, és ez nagyon fontos, mert ebben a témakörben, amikor ilyen mesterséges intelligencia meg bank, akkor ugye nyilván ez az IT biztonság, ez óhatatlanul is szövődik ebbe a kérdéskörbe. Az lenne a kérdésem, hogy jelen pillanatban, vagy az elkövetkezendő időben ilyen tanulási processz mellett, például honnan fogod tudni, hogy az a kollega? Ugye 3 alapvetése van az IT biztonságnak, az egyik a rendelkezésre állás, amit most barokkos túlzással, de skippeljünk, hiszen most nem erről beszélünk. Beszéltünk róla, de van rá alibink, hogy skippeljük, menjünk tovább. De hogy szerintem most alibi arra, hogy skippeljük, de hogy a hitelesség és a bizalmasság. Tehát, hogy honnan fogjuk tudni garantálni azt, hogy bizonyos felhasználó valóban az a felhasználó, és nem egy ilyen virtuális felhasználó, aki valamilyen információhoz hozzájutott. Szerintem ez ma még egy nem megoldott probléma. Tehát ha van ennek a világnak vannak nagy kérdések listája, ha gyűjtik mondjuk a legnagyobbak, akkor ez rajta van a top listán, az biztos. Mi beszélünk alapelvekre, megközelítésről.
de ez ma fontos, hogy nincs kitalálva, hogy az sincs kitalálva mondjuk, hogy az a tudás, amit én mondjuk emberként létrehoztam, utána valaki ezt felhasznált egy modell betanítására, abban a modell valamit csinált, mert valaki más pénzt keresett, akkor én nekem most akkor, hogy van ez most pontosan, meg a Mona Lisa tehát hogy ez sincs kitalálva. Nézd, én szerintem alapelvek vannak, ugye a szabályozás ezerrel dolgozik ezen, tehát én azt gondolom, hogy 3 szintje van. Van az etikai szint, a legalja, és válasszuk el azt, hogy valaki bűnöző vagy nem bűnöző, ez tök fontos. Tehát, hogy ma is tudjuk, hogy a cybercrime az a világ legnagyobb gazdasága, ő ezt nem tudom még, ővelük nem tudom, hogy veszük fel a versenyt, ez egy másik kérdés, de még alapvetően a mi etikai megközelítésünkben vannak alapvetően emberi normák, az ügyfelet nem vezetjük meg, hitelesen tájékoztatjuk, stb. Ezt be kell tartani. Van a másik szintje szerintem a meglévő jogszabályok. Ma is nagyon sok minden szabályozó van egyébként, bankszektorban is, világban is. Ha te egyébként megvezetsz valakit, meglopsz, megtévesztesz, az bűncselekmény. Arra vannak szabályok, itthon PTK, BTK, szinten nem tudom, hogy hívják, ezeket be kell tartani, és olyan az AI szintje, ahol én azt gondolom, hogy alapelvekkel fogunk majd találkozni, hogy ki kell találni valamit arra, hogy hogyan azonosítjuk a húsvér embereket, és aki nincs azonosítva, az valószínűleg arra a feltételezésre lehet jutni, hogy akkor az valószínűleg nem húsvér ember. Ugye például a Sam Altmannek, aki az OpenAI-nek a most vezérigazgatója, meg egyébként alapítója is volt, őnek van egy másik projektje, a WorldCoin, ők például azt találták ki, hogy blockchain alapon, retina szkennerrel egyébként fölvesznek minden egyes emberről a világon személyazonosságot, és te ennek segítségével tudod magad azonosítani, hogy én a Személyi Laci vagyok, én nem egy kitalált avatar vagyok, amit a legeneráltam egy modellel. Ez az én privát véleményem, szerintem ez valami, ha nem is ez a megoldás, mert nem ez lesz az, de valami megoldás kell arra egyébként, hogy megkülönböztessük a húsvér embereket a nem húsvér emberektől, és innentől kezdve ezt kell tudni végigvinni a működésbe. Nekünk tudnunk kell fogadni egy ügyfélhívást, és megtudnunk, hogy akkor ő most kicsoda. És akkor csak hogy hogyan a poém, hogy szerintem nem csak a csalóknál lesz az, hogy nem emberekkel beszélgetsz. Tehát, hogy az egyik use case, ami nagyon adja magát, hát szerintem 2 is van, az egyik az poén, a másik az meg szakmai, kezdem a szakmaival. Az egyik use case, ami nagyon adja magát ebbe a világba, ezek a személyi asszisztensek. Tehát ez a vedd meg a repjegyet, intézd el ezt, mikor kell odaérnem, és akkor jönnek a következő szintje, utalj át neki, fizess be a számlát. És simán lehet, a személyi asszisztens, ez be tud majd telefonálni a bankba, hogy én Perces János nevében hívom a bankot, szeretnék abban segítséget kérni, hogy ez hogy van. Ugye a meta, amikor az, hogy a gép beszélget géppel majd, tehát hogy most maradjunk annyi, hogy a személyi asszisztens beszélget egy emberrel, és ez nem csaló, ez valódi, és itt tudnunk kell, akkor most nem a Perces János hívta, a Perces Jánosnak az asszisztense hívta, akit nem tudom, Kétnek hívnak, vagy a pontos szakál miatt, de akkor hívják... Ilyen Vanda. Nem, hívják Claire-nek, biztos ilyen is van a világban. Ez egyik use case, és akkor itt is felmerül. A másik meg a... Gizike. Az online, hát hívjuk társkeresésnek, de hogy miért ne lenne sok embernek egyébként egy AI barátnője, vagy barátja egyébként? Hát most miért ne tartana egy ilyet? Egyébként jót lehet beszélgetni, megnyugtatja. Tehát, ha kivesszük a testi kapcsolatokat akkor az emberi kapcsolatokból, akkor elég sok minden van ott egyébként azon túl, még ha sokan egyből a testiségre gondol, még a kapcsolatokról beszélgetünk, miért ne lehetne egy AI barátnője majdnem mindenkinek? Jót beszélget, küld még képeket is, megnyugtat, este még föl is jót, hangja is van, magyarul is tud. Én azt gondolom, ez egy komoly biznisz lesz, mi a bankként ezzel nem foglalkozunk, ezt inkább ezt most kiszervezted. Ezt kiszerveztük bankon kívülre. Tehát komoly kérdés, és nincs megoldva, és szerintem alapelvek vannak, megoldás még nincsen. Nagyon jó. Erre most nem tudom, hogy a 3-4 gondolatomból melyiket fogom először előhúzni, mert hogy tényleg beleértünk azt hiszem, hogy a sűrűjébe ennek a témának, ami már nem csak bankszakma, de én nagyon hiszek abban, hogy olyan szolgáltatóknak, mint egy bank, vagy egy telekommunikáció, vagy mondjuk egy állam, neki érteni kell az élethez. Tehát, hogy tudnia kell azt, hogy az ő ügyfelei hogyan élnek. Nem kémkednie kell, csak értenie kell. Tehát azért, mert különben nem tud jól kapcsolódni. Mert amikor én fizetek, akkor én az életem egy részét intézem. Amikor én hitelt veszek fel, akkor az életem egy részét intézem. És az a jó kiszolgálás, amikor értik, hogy nekem miért kell a hitel, és értik, hogy hogyan kell, vagy értik, hogy nekem hogy kell fizetni. Tehát, hogy ezért szerintem marha érdekes ez, hogy mi minden zajlik majd az ügyfél oldalon, ami nem a mi szolgáltatásunkba épített mesterséges intelligencia, hanem az ő életében használt mesterséges intelligencia. Az egyik gondolatom, hogy én egyébként 2 hónappal ezelőtt töltöttem el heteket azzal, hogy kerestem és próbáltam találni egy ilyen digitális asszisztenst. Én mondjuk, mint cégvezető kerestem, tehát nem feltétlenül a magánügyeim intézésére, de hogy ez egy nagyon komoly
szándékom, hogy találjak egy ilyet, és eléggé el vagyok szontyolodva, mert hogy hosszas keresés után nem sikerült még olyat találnom, aki valóban megoldja azt, amire nekem kell. De hogy elég valószínűleg tartom, hogy fél évente meg fogom ismételni ezt a keresést, mert nem gondolom, hogy évekig fog tartani, még ez megjön. Nem fog évekig tartani, most Bocsi beleszólt, de pont amikor egy videó volt, amikor én is elgondolkodtam, hogy ugye, mikor benne vagy egy ilyen változásban, meg így látod, akkor sokszor azért mi ilyen boomerekké válunk, hogy hát azért, hát csak nem, hát azért fú, de ciki lenne, ha így működne, és akkor nekem is volt egy ilyen élményem, aztán valószínűleg rohadtul megtörténik, és akkor ez így van, és el kell fogadni. Tehát ránézek arra, hogy ma mondjuk a TikTokot hogy használják mondjuk nálam fiatalabbak, hát eszembe se jutna, hogy használ a TikTokot, aztán van. De hogy ugye most dolgoznak azon, hogy főleg a Facebook, a Meta nyomul ebbe át is neveztek a metaverzum, és sokan azt gondolják a metaverzumról, hogy akkor az egy ilyen, hát akkor avatárok, és akkor mit avatárok beszélgettünk, és tök rossz a grafika, minden, rohadtul nem. Ugye a metaverzum az, hogy tényleg kvázi leképezzük a fizikai világot, de hogy egy ilyen digitális meg a fizikai között egy átmenetet képzünk. Nagyon sok use case lehet, az egyik use case az, most csináltak egy olyan szemüveget a Ray-Bannel közösen, ami kvázi azonnal tud így ilyen kiterjesztett valóságot, mondjuk rád nézek, és akkor 3 karod van, meg hasonló, tök jó grafikával, de nem ez a dolog, hanem most van egy startup, aki azon dolgozik, hogy ő fontosan veszi azt, amit én látok, amit hallok, és utána ezt nekem letárolja, tehát a memóriámat digitalizálom, és akkor azt mondja nekem, hogy majd ő csinál nekem egy javaslatot, hogy mivel foglalkozok az alapján, hogy én ma mit csináltam. Szóval szerintem jönni fog, és azt akartam csak mondani, hogy ez ki fog lépni szerintem a 2 dimenziós internetvilágból, és be fog épülni valószínűleg a 3 dimenziós emberi világunkba. Én nekem ez a szint volt az, amikor már az van, hogy tudja, hogy mit hallok, meg mit látok, amikor már úgy, hát hogy mondjam, nekem azért már intrúzívnak éreztem az életemben, és szinte biztos, hogy 20 évvel beszélgettünk, már lesz olyan generáció, lesznek olyan csapattagok, mi magunk is, akik már használnak ilyen technológiákat. Teljesen normálisnak tűnik. Hát pár adással ezelőtt pont az volt a példám, hogy az unokáim hogy tudnak velem beszélgetni. Úgy, hogy én már nem vagyok. És hogy itt a technológia, tessék, csak a tárhely kérdése, hogy hova digitalizálják azt a mennyiségű adatot, és az AI az hogy dolgozza, és hogy tanulja meg azt a viselkedést, amit én itten produkálok egy beszélgetésben. Őszintén általában így szoktam ki. És itt vannak azt mondani, oké, boomer vagyok, és akkor lerakom, és akkor hazamegyek típusú. De ugyanez, hogy ez a műhús, nem műhúsnál is tényleg, hogy most van olyan technológia, ugye ez a génbiológia minden segítségével, hogy a tényleg... generatív hús. De az a baj, hogy ez már van. És hogy a cell, nem tudom, hogy jól szokat használok elnézést, ilyen közgazdás, közben gék, és nem a kémiához nem értem a biológiához, de hogy leképzik cella szinten azt egyébként, hogy ugyanolyan szaftja van, ugyanolyan zsírja van minden, hogy tehát én ezt nem akarom megenni. Már tudom, hogy kell, meg komolyváltozás is van, de hogy itt már én is boomer akkor vagyok. Inkább a rovarok. Visszakanyarodva egy pillanatra, Bocs. tehát hogy nekem kedvenc analóg példám, vagy hasonlatom erre, amikor szintén ebben az időszakban, amikor én belső innovációs vezetőként dolgoztam, volt egy gyakornokunk, akivel beszélgettem, és egyszer elmesélte, hogy fúban nagyon fel van dobva, mert olyan romantikus dolog történt vele, hogy őt felhívta a barátja. Mert hogy egyébként addig heteken, vagy nem tudom mennyi időn keresztül csak cseteltek. És persze ők még, tehát fizikai ember, tehát nyilván találkoztak is, meg minden, de hogy egyébként az, hogy őt felhívta telefonon egy régebbi technológián, ez neki romantikus élményt adott, de láttad rajta, hogy teljesen feltöltötte őt. És most kicsit ugyanezt érzem ennek kapcsán is, hogy azért nekünk ez megmosolyogtató, de neki ez egy teljesen valós megélés, ő nem érti azt, hogy nekünk miért megmosolyog. Nem érti, tehát hogy nem tud neki átadni már, mert nem abban nőtt fel. Ez a generáción közötti különbség, nem a korkülönbség más, hanem az, hogy másképp nőttünk fel. Igen, más volt akkor a normális, vagy az megszokott, vagy amit nem voltak dolgok. Tehát, hogy azért... Na ugyanez lesz itt a mesterséges intelligencia kapcsán is, tehát az, hogy én tudok beszélgetni egy virtuális lénnyel, vagy virtuális technológiával, az mondjuk szerintem már a mostani 10 éveseknél mindenképpen ez fog eljönni, hogy neki ez teljesen természetes lesz. Ő nem érzi, hogy ez most egy nagy dolog, ő ezt el is fogja várni, hogy akkor felnőttként szolgáltatóknál ez mindenhol legyen, meg hogy ő neki legyen egy sajátja. Abban nem vagyok biztos, hogy azt el fogja várni, hogy neki ilyen barátnője vagy barátja legyen a fizikai társ helyett, de az már ma van, tehát hogy nem lesz, meg nem tudom, hogy mentális egészség, Zoli kedvenc idei új témája, hogy ma vannak olyan
asszisztensek, vagy segítő technológiák, hogy arccal, hanggal, képpel tudsz beszélni például az alkohol problémádról. Abszolút. Vagy például a depressziódról. De majd még mondok mindjárt mást is, hogyha Ő megengeditek. tehát nem úgy csinálják meg ezeket, hogy ne legyen szükséged, nem tudom, társra az életben, de ha éppen nincs kivel beszélned arról, ami egyébként ciki meg nehéz téma, akkor vele marha jól el tudsz beszélgetni. Az egyik ilyen asszisztensnek a fejlesztője az a Pan-Amerikai Health Organization, a pahósok elmondták, hogy nekik eddig személyes tanácsadóik voltak, akikkel le lehetett ülni az alkohol problémákról beszélgetni, ezt hívjuk 100%-nak mondjuk, vagy kiindulási indexnek, 100-as indexnek, hogy egy hónapban hány ilyen beszélgetés zajlott a pahos személyes vagy segítőkkel. Amikor bevezették, és egy kicsit még trénelték néhány hónappal az indulás után, ez a 100, ez fölment olyan 6-700-ra. Tehát 6-7-szer annyi segítő beszélgetést tudtak lefolytatni. Annyival több embernek tudtak segíteni. Én abszolút tudok kapcsolódni, most éppen a következő konferencia, ami erről fog szólni, hogy hogyan fektessünk be az emberbe. Én nagyon örülök neki, hogy dr. Buda László elfogadta például a meghívásomat a Gruppa Arénás megbeszélésre, és ő ott lesz ezen az AI-os témán. És azt szerettem volna ezzel visszajelezni, hogy képzeljétek el, hogy egyre nagyobb mentális nehézségeket okoz pont ez, ennek a működése. Tehát mi van akkor, hogyha te, mint vezető kiadsz egy feladatot, ott ül az ifjú titán, aki egy ChatGPT segítségével felülbírál téged, és egy teljesen más úton jobb megoldást szolgáltat, miközben te nem ezt kérted. Vagy ott ül mellette a kollégája, aki még éppen dolgozik azon, hogy fogja megoldani a feladatot, és a most érkezett egy éve itt lévő kollega meg már kész van. De hogy vezetőként is milyen átalakulások fognak bekövetkezni, és önmagában ennek a változásnak. Ha már változással kezdtük, akkor egy picit még visszahoznám még ennek nem a változás. Nem fejeztük be, csak hogy a változás aspektusait szeretném ezzel kiemelni, hogy milyen hatással van ránk egy technológiai megjelenés. Tehát, hogy azt ne felejtsük el, hogy annak idején, amikor az ipari forradalomban megjelentek az új technológiák, géprombolásról beszéltünk. De hogy tudsz rombolni egy ilyen technológiában úgy, hogy lehet, hogy céges adatok is vesznek el adott esetben, mert úgy rombolsz. Zárójel, ezt most csak egy ilyen kis kitekintésre a mentális egészséghez adtam, mert a mentális egészség és az IT biztonság elkezdett összefüggésben lenni. Abszolút. Nem érdemes bemenni egyébként, de tényleg megemlítés biztos érdemes, hogy biztos, hogy komoly vita ebbe az egész, most hoztál példaként, hogy akkor de ipari forradalom, internet, stb., hogy mi lett a világa, jobb lett, rosszabb lett, ugye minden ilyen változásban valaki kívül van, valaki belül van, és szerintem a tapasztalat a múltból, és én azt gondolom, hogy itt is ez fog történni, hogy a világ összességében egyébként fejlődik, de lesznek a réteg, és szerintem ez inkább nő ez a rétegnek az aránya, aki egyébként ebből kimarad, és nem tudja élvezni, és lesz egy elit, aki meg ennek learatja a gyümölcseit. Tehát, hogy azt kell mondani, hogy a világ szempontjából, az, hogy jött ez az egész boom, és van, és lesz, szerintem ez jó. Az egyén szempontjából, és ezre ösztönzök mindenkit, és hogy rohadt oda kell figyelni, mit tudok tenni egyénként, hogy a jó oldal legyek a dolognak, mert szerintem ez egy ilyen aránytanul, tehát ha már exponencialitás, aránytanul le lesz egyébként aratva szerintem egy bizonyos kör által, ami lehet egy elég nagy kör a világban, számosságában, ha darabra nézzük, de arányaiban egyébként könnyű lesz belőle kimaradni. Hadd hozzak ide egy példát, amit nagyon sok előadásomban mondtam korábban, most egy ideje valahogy nem került elő, hogy a világ első városa, az körülbelül 10 000 évvel ezelőtt épült meg Törökországban, nagyjából majdnem 2 évezreden keresztül egyébként lakták. Ebben, ha meg tudnám most mutatni a képét, akkor nagyon szembetűnő lenne, hogy nem voltak utcák. Az első város az úgy épült, hogy így házak egymás között, és a közlekedést ezt ilyen létrákon meg a háztetőkön oldották meg. Az egy innováció, hogy ma utcákon villamossal meg trollibusszal közlekedünk, meg ne adj Isten pöfékelő dízelkocsival, de hogy azt azért akkoriban lehet sejteni, hogy mondjuk milyen felzúdulást váltott volna ki, hogyha valaki ebben a városban, mivel föláll, és azt mondja, hogy srácok, szerintem itt kéne egy utca. Tehát, hogy ezt a változás menedzsmentet, ezt akkoriban úgy hívták, hogy akasztófa, meg megkövezés, meg nem tudom. Nem így történt, tehát nem, abban a városban soha nem lett utca. Az történt, hogy épültek városok, előbb-utóbb épültek olyan városok is, amiben lett utca, és előbb-utóbb
senki nem akart olyan városban lakni, ahol nincs utca. Tehát ugyanez lesz szerintem a Hát mesterséges intelligenciával is, hogy vannak cégek, ahol nincs mesterséges intelligencia, mert le van tiltva, mert szabályozás, meg ez biztonsági kérdés. Nem tudom. Vannak cégek, ahol van, na most ez annyi a különbség szerintem a régi volt, mai Törökország volt területén lévő város átalakulása, meg a mesterséges intelligencia átalakulás között, hogy mondjuk van egy 100-as osztó, ma 100 meg 1000 annyi idő alatt zajlik le ez, ami azt jelenti, hogy nincs idő kihalni azoknak az embereknek, akik nem akarják megélni a változást, tehát ezért nagyon egyetértek. Ez jó, mondasz, igen. Na, viszont annyira sokat szakmeztünk, hogy ezt nem szabad annyiban hagyni, mert hogy a hallgatóink visszajelzik nekünk, hogy milyen jó, hogy egy órás adásban nem végig csak ilyen nagyon kemény kérdéseket feszegetünk, amit megbeszélni sem egyszerű, de hallgatni is legalább ilyen kemény, nehéz, hanem megmutatjuk közben azt is, hogy mi is emberek vagyunk, és hogy érdekes emberek ülnek itt. Feltennék ezért ma is egy személyes kérdést, hogy ha már generatív dolgok, 2 toll is van az asztalon, ki hogy áll a kézírással? Hogy van-e még, amit kézzel szerettek, vagy szeretünk írni, majd nyilván én is elmondom, illetve vártok-e másoktól mondjuk ilyet, hogy írjon kézzel, ne írjon kézzel, hogy vagyunk most ezzel? Egyébként az írás is kérdés amúgy, mert hogy én onnan indulnék, hogy ha már én nem kézírásna, én nem várok el valakitől kézzel írni, elmondom, én miért használok kézírás, és szerintem van olyan típusú probléma megoldás, amiben az emberi agyat még valamiért segíti, vagy lehet ebbe is boomervől kiderül. De önmagában az a képesség az embernek, hogy hajlandó valamit végig gondolni, és nem magának leírni és szintetizálni, ebbe az írás egy óriási nagy eszköz a szintetizálás szó kapcsán. Tehát én például hogy működöm, van egy nagy probléma, azt szeretem leírni, kiírni magamba, és a végén rávenni magam, hogy férjen rá maximum egy oldalba. Ugye elég híres példa erre vállalati működés oldal, az Amazonnak ez a híres maximum 6 oldalas ilyen memó struktúrája. Ők azt mondják, hogy ami 6 oldalas memóra nem fér rá, az nem létezik. Azért én úgy hallottam belőle, hogy ezt most úgy kerülik meg egy éves tervezésbe is, hát sok milliárd dollárról döntenek, hogy lehet mellékletet rakni a 6 oldalhoz, de az én életemben, hogy általában életében nincs olyan, ami ne férne el 2-3 oldalon leszintetizálva egyébként a napi problémák szintjén. Én szeretek írni, és erre a kollégámat is ösztönzöm, hogy ne fölhívjon és elmondja, hanem üljön le, szálljon azt a 20 percet, gondolj végig, és írja le a másik 40-ben. Sajnos az a tapasztalatom, hogy általában az ember elkezd írni, akkor rájön, hogy nem is értette, és nem gondolta végig. Kézírás. A kézírást egyébként erre a kérdéskörre nem használom, de szoktam kézírni általában akkor, amikor valamiért ez a 2D-s világba legépelés, az még valahogy úgy bekorlátoz, hogy nem tudok vizuálisan gondolkodni, pedig használok rengeteg eszközt, amit Miroboard, ami leképzi a 2 dimenzióban, leképzi a 3D-s gondolkodást, de valamiért engem azt szokott felszabadítani ezzel az igazán kreatív problémákban, hogy tényleg a noteszembe rajzolok és abba írok. Egyébként jegyzetelni, ha már nagyon személyesen, akkor én ilyen oda-visszamenős vagyok, hogy néha jegyzetelek füzetbe, de általában most már digitálisan. És ebben viszont jobban bevált nekem a digitális, azt azért könnyebb rákeresni, megtartani, azok az AI tanítani az alapján. De az igazán kreatív problémákra használok. Egyébként látjátok, itt van ez a kis papír is, tehát amikor gondolkodok, akkor általában valamit csinálok a kezemmel, és ez segít akkor így a szintézishez megérkezni. Úgyhogy én szerintem van helye az írásnak, nagyon, a kézírásnak meg egyénfüggő, hogy valaki el tudja a 2D-s térbe ezt képzelni, ezt a kreatív megoldást, vagy kell neki a papír. Nekem néha kell, de már itt egyre ritkábban. Zoli? Én elképesztően arra használom, mint Dumbledore a merengőjét. Tehát én így kihúzok egy szálat a fejemből, és ezt fölrajzolom. Tök mindegy, hogy hogyan, fölrajzolom egy papírra. A digitalizáció az, hogy lefényképezem. Tehát, hogy a papírt már nem viszem, de hogy fizikailag lefényképezem. És rendkívül sokszor van az, hogy egy megbeszélésen, akkor, amikor mindenki elvesztette a fonalat, akkor fogok egy flipchartot, és telerajzolom. És akkor derül ki, hogy voltaképpen nem is beszélünk ugyanarról, meg egyáltalán nem is az a téma, meg senkinek nincs a fejébe semmi, viszont már ott ülünk egy órája. De te ezt tudod szintetizálni. Én ezzel szintetizálok. Igen, tehát hogy én ebben ugye az, hogy vezetőképzés, meg digitális vezetőképzés, az a tapasztalatom, képzeljétek el, hogy a digitális vezetőt úgy képzem, hogy megtanítom gondolkodni és írni. Ismét kézzel. És azért, mert hogy fizikailag 3 érzékszervünk van, a hallás, a látás és a tapintás. És a tapintás része az még mindig erősebb bizonyos értelemben. Tehát most a szaglást kihagyjuk, de hogy már egy jó tintaszag az. Meg az időt szállás, ez tök fontos, hogy én azt látom, hogy az emberek azért hajlamosak
És ezt tapasztalom csak a nagyvállalatban, hogy az életben is megspórolna a gondolkodás részét a probléma megoldásnak, és Vagy akkor... kiszervezni másnak a gondolkodás részét. Igen, vagy tényleg azt, hogy akkor túl van rajta, gyorsan végigmond, ez biztos jó, és általában a komoly, de nem, a legtöbb probléma azért van egy mélysége, és arra nem számolok ki időt, és nem az írás szokott, mondom, megoldás, akkor kivettem valamire. De mondom, ez nem fontos, hogy kézzel legyen, de kivettem, és ott van. Azt szokott megoldáshoz, én is azt látom. Különben nagy összevisszaság van, és megoldatlan problémák. Ez szerintem egy nagyon jó példa arra, amit fél órával ezelőtt a természetes intelligencia és a mesterséges intelligencia különbségére igyekeztem rávilágítani. Tehát az, hogy mi emberek, nekünk segít az, ha megfogunk egy tollat, és ha írunk vele, vagy rajzolunk vele, míg a mesterséges intelligencia tök jól el van enélkül. Ez egy nagyon jó példa szerintem erre a különbségre, de egyébként én az Olihoz akcionálisan tudok csatlakozni, táblára írni, rajzolni egy ötletelő vagy megoldó megbeszélésen, az néha fél órákat, vagy napokat, Abszolút, vagy nem tudom, megspórol a munkából, és néha ezen csodálkozom, hogy én vagyok az, akiben ez benne van, hogy akkor én fölállok, és oda megyek a flipcharthoz. Szerintem mindenkinek el kéne érni azt, hogy ilyen szinten értse, hogy mekkora eszköz van a kezünkben. És akkor itt, ha már ez a probléma megoldás, akkor visszahoznám egy picit magunkat a bankvilágba, hogy így a pénzügyi tudatosságról is szoktunk minden évben sokat beszélni, hogy hogyan tudnánk segíteni az embereknek átgondolni a pénzügyeiket, meg jobb döntéseket hozni, mert ez mindenkinek jobb, mert utána, ha meg rossz döntést hoz, akkor nyilván én is úgy vagyok vele, hogy akkor azért jobban esne azt mondani, hogy ezt a bank szúrta el, mert nem mondta meg nekem. Aztán, ha felnőttként kezelem magamat, akkor be tudom vallani, hogyha valamit én nem gondoltam végig. De hogy mit gondolsz, Jani, hogy a pénzügyi tudatosságban ez a maximum, ameddig el lehetett érni, vagy pont például ilyen eszközökkel, amiket most fejlesztetek mesterséges intelligencia használatával, még többet tudunk az emberekkel segíteni, fejleszteni, hogy még tudatosabban, még ügyesebben, okosabban döntsenek? Jó kérdés. Én ugye a legelején talán mondtam ezt a kísérletezés fontosságát, meg a saját bőrön tanulás, és szerintem ez extrém igaz a pénzügyi tudatosságra is. Azt látom az emberekkel, hogy akkor beszéltünk arról, hogy pénzügyi tudatosság van, amikor ő tényleg csinálja, és a saját bőrén tanul és iterál, és mondjuk ki, akár hibázgat, rossz döntéseket hoz, rossz helyre fektet, nem a legjobb kamaton veszi fel a hitelt, stb. És szerintem az a kulcs a pénzügyi tudatosságban, hogy tudjuk minél korábban és minél biztonságosabb körülmények között leképezni a valós életben való hibázást az embereken. Szerintem ez nem csak egy banki feladat, nem ez a jó szó szerintem, a banknak ebben nagyon komoly felelőssége van, hogy ők ebben segítsék az ügyfeleket, akár családi alkalmazásokat, amikor a szülő tud a gyerekével akár tranzaktálni, és amikor tanulni, vagy egy edukációs anyagot hozni hozzá, tehát ebben nekünk van szerepünk, de azt gondolom, hogy legalább ekkora szerepe van az alapvető oktatásnak és szocializációnak egyébként kapcsán. Egyébként ugye ezt gondolom a vállalkozási készségekről is, tehát hogy ugyanez, hogyha te minél előbb elkezded kicsiben, megtapasztalod, hozod magaddal otthonról, és utána te már hozod, akkor már gyereket is hozzá, tehát akkor már szocializációs layer is, de ugye minél korábban volt tanulás és saját bőrön tapasztalás. Ebbe az AI szerintem egy ilyen kettős, két élő fegyver. Egyrészt tudunk mi akár olyan megoldásokat fejleszteni, vagy startupok, amivel ezt lehet segíteni az ügyfeleknek, de ugyanúgy tudnak olyan megoldásokat fejleszteni felelőtlenebb és profitéhesebb szereplők, amivel azt gondolom az ügyfeleknek olyan szinten elvesszük a döntési igényét, és olyan szinten kiszolgáltatjuk a technológiának, hogy már igazából nem felüljük a tudatossága, mert annyira rábízza magát a gépre, hogy igazából azt mondjuk, hogy elbutul ebbe a kérdésbe az ember egy picit. Szóval ez egy ilyen nagyon vékony meccs, szerintem, hogy honnan kezdődik az, hogy tudatosság eszköz, és fejlődök, és megértem, és tanultam, meg hol van az, hogy a gép elvégzi helyettem, és igazából az én képességeim azok visszafejlődnek, és nem felfejlődnek. Én pont ezt szerettem volna még így visszacsatolni, hogy igen, már most is vannak olyan tőzsdei szoftverek, ahol kvázi a mesterséges intelligencia a legjobb befektetőket próbálja meg leutánozni, de ettől én még nem tudom, hogy működik a tőzsde. Tehát az a csapda a kétélű fegyverben, hogy a normál oktatásból már nem figyelünk be, mert száraz, tehát nem figyelünk oda a tananyagra, mert száraz, meg minek bejárni, meg úgyse fognak nekünk újat mondani. Ugye ezzel nem tud egyetlen egyetem sem minden nap lépést tartani, hát egy tankhajót se tudunk megfordítani rövid távon. De hogy a másik oldalon megjelentek ezek az applikációk, amik igazából pénzt szívnak el
attól a felhasználótól, aki ő regisztrál benne, mert nem ismeri ténylegesen a tőzsdének a működését, a pénzügyeknek a működését, és az edukációt pedig jelen pillanatban azt gondoljuk, hogy az egyetem végzi el. Miközben a bank az pont ugyanolyan fontos szereplője ennek a pénzügyi tudatosságnak, tehát én ebben maximálisan, amit a János mondott, egyet is értek. De meg egymás között, bocsánat, nem messze tekinteni, és most tényleg ez az MBH bankos sapkám le, és csak közös gondolkodó sapka, hogy egyébként, ha tényleg van olyan világkép, ahol hát nincs is jelentőség a mesterséges intelligencia, a pénzügyi tudatosságnak egyébként egy pozitív őképbe, mert egyébként én sem tudom, hogy most a falba hol van a kábel, meg akkor most a konnektorban hogy jön az ára, mert elolvastam a suliban, mert nagyon megvan, tehát azért nem mennék oda kicserélni, megfogni. Lehet, hogy olyan szinten egyébként maga a pénzügyi világ egyébként alapterméke közművé válik, hogy miért kell nekem tudatosan gondolkodnom, mert vannak gépek, amik helyettem egyébként eldöntik az én tervezésemet, egyébként van alapjövedelem, amiből meg tudok élni. Tehát, hogy simán, de hogy mondjuk egy számjegyű százalékkal, ami lehet, hogy nullával kezdődik az egy számjegy, tudnék azért tenni rá egy ilyet, hogy egy ilyen jövőképünk is van. Én azt gondolom, hogy nem ez fog bekövetkezni, de hogyha már közösen gondolkodunk, akkor miért ne? Ugye van olyan filozófia is, ami azt mondja, hogy nem kell, hogy dolgozzak. Azt mondja, ott vannak a gépek, nem? Tehát a gép dolgozzon, és akkor majd abból én kapok jövedelmet. Persze. Tehát ez a két filozófia között nem lehet, én azt gondolom, hogy most nem lehet előre látni, hogy melyik az igaz. Hát most ugyanígy Butánban is, ugye a nemzeti özboldogság. Szerintem sokat lehet előre látni, csak oda kell figyelni azokra, akik ismerik az embert, akik értik, hogy működik az ember. Mert tehát lehet azt mondani, hogy nem tudom, elküldöm sportolni a gépet, és én meg otthon ülök. Hogy nem lesz jó, tehát előbb-utóbb fájni fog. Na ugyanez van egyébként a gondolkodásra. Lehet azt mondani, hogy a gép gondolkodik, én meg bambulok, csak az is előbb-utóbb fájni fog. Meg lehet azt mondani, hogy majd a gép dolgozik, én meg lustálkodom, csak az is lelkileg előbb-utóbb fájni fog. Mert az ember úgy van összerakva, hogy kell neki hasznos tevékenység ahhoz, hogy jól érezze magát. De nem fogod, hiába van alapjövedelem az alapbankszámládon, nem fogod jól érezni magad, ezt nem szabad nem lehet elégszer elmondani, nem szabad figyelmen kívül hagyni. Mint Zoli mondta, az érzés, amikor így fogalmazok, de mondom, a banki alapszolgáltatások kapcsán az most ki tudom azért másba is élni a kritikus gondolkodáson, mint a hitelem kiválasztásában, meg akkor most mennyi spórolok. Tehát tudok, én most ma is tudnék kitalálni jobb tevékenységet saját magamra, tehát, hogy valamilyen egyensúly lesz ebbe szerintem. De hogy ma amiről azt gondoljuk, hogy egyébként ma nekünk ez egy feladat, az egyre több minden fog beépülni olyan szintű higiéniás közművé, a technológiai segítség, ami már nem kell gondolkodnunk, hogy működik. És egyébként ezt is akartam kérdezni, hogy emiatt nem érzed azt, hogy egyre nő majd az elvárás a kollégák fele? Mert hogy már ilyen, meg olyan, meg amilyen eszközöd is van, most már akkor még nagyobb teljesítményt kéne tudni leadni. Ugye van egy ilyen nagyon jó mondás, amit én régen megtanultam, hogy a legjobb élményeinkből lesznek az elvárásaink. Tehát ha neked vezetőként az egy óriási élmény volt, hogy a kollégád 3-szor annyi céget, vagy legalább 2-szer annyi céget ki tudod szolgálni a grafikusod, mert most már használ ilyen eszközt, az neked tegnap egy nagy élmény, holnap meg ezt fogod elvárni, nem? Ez Stahanov, bocsánat, tehát hogy ő is egy nap kapta meg az érdemérmet, utána az lett a norma, tehát hogy itt valahogy van ez a jelenlegi tudásunk, van a tanulási zónánk, meg van a pánikzónánk, és itt az a kérdés, hogy a pánikzónához milyen út vezet. Meg vissza. És mert azután már beépült, tehát hogyha megérted a pánikzónát, és itt is beszélgettünk arról, hogy hibázni ér. Több adásban beszéltünk arról, hogy hibázni ér, és hogy nem engedjük hibázni a saját kollégáinkat. Mert azt feltételezzük, hogy mennyire jó az, amit csinál. Tehát nem bíznak a rendszerekben. De egyszer kiszámoltam valamelyik ilyen cégnél, hogy egy nap 5 ember 6400 hibát követel. De ezt konkrétan kiszámoltuk. Tehát lehetett tudni, hogy van egy ilyen összefüggés. Ezt a vezetőképzésen meg is szoktam mutatni. De hogy ebben az összefüggésben 6400 hiba az elképesztően sok. És ennek a 3/4 a cég ügyviteli rendszeréből származó fals adatok adják. Elvárássá tevődik-e? Szerintem elvárás lesz, tehát szerintem benned is már elvárás, akkor legyen ennyi. De igazából szerintem a végén azért valószínűleg a cégetekben nem épül be ez konkrét képekbe, mert tessék vagy racionális, akkor felhúzod, de lesz egy benne frusztráció, és akkor ez a kettő, és akkor itt jön a vezető felelőssége szerintem, hogy ebbe az irracionális világba kell egy olyan egyensúlyt, hogy akkor a kollégákat húzom, lesznek szupersztárok, persze 3-400, az alját megpróbálom felhúzni, és akkor a végén megáll vala a KPI. Szóval szerintem itt jön a vezető felelőssége vissza, bocsánat, ezt akartam ide kivezetni, hogy te tudod kezelni azt, hogy benned van egy elvárás, és te tudod ismerni, hogy nem vagy egyébként racionális ebbe a dolgokba,
és tud ezt igazából kezelni, és kommunikálni, és húzni őket, szerintem. Viszont válaszért? Tehát, hogy Hát, tudod, egy. Miniszterelnök úrnak adom a szót. Nem. Laci. Nem ér a viszont-válasz? Nem, most gondolkoztam azon, hogy egyébként ez tök jó, hát nyilván közben gondolkozunk, meg itt folyamatosan pörög az agyunk ebben a témában. Ugye a gyakorlati tapasztalat az szokott lenni, hogy van egy nagyon jól teljesítő és prosperáló folyamatod, abban megvannak a kollégák, de egy idő után nem fogják tudni ugyanazt a teljesítményt leadni. Tehát én meg vagyok róla győződve, hogy egy nap nem lehet egyszerre 8 órát bent tartani valakit az irodában. 4 órát produktív. De hogy azt a 4 órát, az hogy tudom kibővíteni 8 órára, de 24 órából, az egy másik kérdés. Tehát, hogy nem feltétlenül pénzben mérem a teljesítményünket, Abszolút. hanem hogy hány éve dolgozunk együtt. Jelen pillanatban több mint 10 éve dolgozunk együtt kollégákkal, és voltak éppen ebben a működésben én azt gondolom, hogy ahhoz képest, hogy mindenki küzd a fluktuációval, nálunk zéró, és még vettünk fel új embereket, ez mindenféleképpen valamilyen olyan dolog, amit jól csinálunk. Tehát, hogyha tehát a magunk dicsérete, az nem bűn. Tehát, hogyha én azt mondom, hogy azt gondolom a cégről és a cégen belüli csapattagokról, hogy ők ügyesek és jók, akkor miért nem fogalmazom ezt meg? Mert az az elvárásom, hogy ők jól érezzék magukat. Például ez lehet egy viszontválasz. Pontosan tudod. Egyébként az egy érdekes podcast lenne, és ebben ne engem hívjatok meg, de meghallgatom, hogy tényleg mi a jobb fokmérője a sikernek a pénznél. Mert hogy egy vállalati közben, nem az életben, azt most vegyük ki, mert messze túlhaladtuk, de mi tud lenni egy jobb fokmérője? Ha lesz egy jó podcast, meghallgatom, vagy küldtök jó cikkeket. Köszönjük a tippet, ezt meg fogjuk fogadni. Ma viszont nem akarok visszaélni a hallgatók türelmével, ezért itt be fogom rekeszteni a mi beszélgetésünket, amit ismét nagyon élveztem, és ismét bízom abban, hogy nem vagyok ezzel egyedül. Jani, nagyon köszi, hogy nyitott voltál a tapasztalatcserére, és beleszorítottad a naptárba. Köszönöm szépen a meghívást. Köszi, hogy itt voltál.